Mára a búvárkodás a hétköznapi ember számára is elérhető technikai sporttá vált. Az úgynevezett könnyű búvársport az elmúlt években világszerte több millió ember szenvedélyévé vált, sokoldalú szabadidős és turisztikai ágazatként. Itt vagyunk egy tanúszoda területén. Miért van arra szükség, hogy mondjuk a tanfolyamot, az oktatást egy medencében kezdjük el? Igen, minden oktatásnak ennek is a alapoktól kell felépülnie, ami természetesen először a úszástudással kezdődik, utána pedig vannak a különböző technikák, először a szabadtüdős merülési technikák, amikor még nem palackkal merülünk, utána következik csak a palackos merülés úszodába, és utána megyünk vagy tengerbe, vagy tóba, ahol már korlátozott a látási távolság és nagyobb mélységek vannak. Igazából fel kell építsük a tananyagot szépen sorjában. Én, aki még soha nem merültem, most mire számíthatok? Tehát van egy felszíni, egy külső kiképzés, úgymond, tanácsadás, vagy egyből neki a víznek, vagy bele a vízbe? Először mindenképpen az alapjait elmondjuk neked a parton, utána a szabadtüdős technikákat fogod megtanulni még palac nélkül, és amikor már ez megy, akkor a medencei körülmények között, tehát maximum 2 méter mélységben megtanulod, hogy hogyan lehet a palackon merülni, természetesen búvároktatónak a segítségével. Mennyi időre van szükség ahhoz, hogy valaki tényleg egyedül lemerjen menni a víz alá? Ez embertől is függ, attól is függ, hogy mennyire intenzív a tanfolyam, mennyire ér rá a tanítvány igazából. Én azt gondolom, hogy ha elég intenzív, akkor 1 hét alatt meg lehet tanulni az alapokat. Persze utána évekig kell még tanulni, mire magasabb szintre jut az ember, de ahhoz, hogy egy profitárs segítségével tudjál merülni, azért igazából 1 hét elég. Én személy szerint tényleg attól félek, hogy a palackkal hogyan tudok gazdálkodni, illetve lent hogyan veszem a levegőt az izgalomtól. Egy palack az mennyi időre elég, illetve hogyan kell azt kezelni? Igen, megkaptam az érzékeny kérdést, amit mindig megkapunk, hogy egy palac meddig elég és milyen mélységben. Ez függ az embertől is, hogy mekkora a levegőfogyasztása, függ a mélységtől és még nagyon sok mindentől függ az, hogy mennyi ideig érik, de uszodai körülmények között ez legalább 1,5-2 óra, amíg a palack elég. És Magyarországon van-e olyan lehetőség, hogy esetleg tóban vagy a Balatonban, nagyobb tavakban merüljünk? Balatonban semmiképpen nem, mert nagyon rossz a látótávolság, ilyen 10-20 cm maximum, viszont nekünk Erdőkertesen a Pákász horgásztónál van egy búvárbázisunk, amit egyébként takarítunk is, mint minden más tavat itt a környéken, teljesen társadalmi munkában, ezért a Horgász Egyesület megengedi nekünk, hogy ott oktassunk és merüljünk a tóban. A halak azok ott nem bántanak, nem zavarnak benneteket? Nem, hát sőt a halak a látványosság igazából a tóban, ez egy nagyon érdekes tó, nagyon tiszta vize van, tele van pisztránkkal, és a nagyon különlegesség egyébként, hogy egy folyami hal is van benne, a kecsege. Erről vannak fotóink is, amikor találkoztunk lent vele a víz alatt és megörökítettük. Még mielőtt merülnénk, elmondod, hogy milyen felszerelést fogok ezen a ruhán kívül még kapni? Így van, összefoglalom nagyjából, hogy fogsz egy ABC felszerelést kapni még, ami a uszony, maszk és a snorkel. Ezen kívül fogsz pólóművet kapni a derekadról, hogy tudjál süllyedni, és utána jön a kiegyenlítő mellény, palack, ami nem oxigén palack, hanem sütített levegős palack, illetve a reduktor, ami a levegőellátást szolgálja. Ez körülbelül hány kilogramm? Tehát mennyire kell ahhoz edzettnek lenni valakinek, hogy ez mind elbírja? 20-30 kilóra tehető, úgy mondjuk az ólomű súlyával együtt, de a vízbe természetesen ezt nem fogod érezni, hiszen lebegni fogunk a vízben. Szerintem akkor próbáljuk ki. Oké, hajrá! Izgulok! A jelölteket rögtön beledobják a mélyvízbe, ha már rendelkeznek kellő rutinnal. Tengerhíján a kezdő búvárok tavakban próbálják ki a tanúszodákban elsajátított tudásukat. Attilával és Andrissal átjöttünk ide az Erdőkertesi tóhoz, hiszen itt már csak a haladók merülhetnek, ha jól tudom, hiszen a látási távolság itt már rövidebb. Mire kell itt figyelni?
Így van, itt már korlátozott a látási körülmény, más azért tóba, mint úszodába vagy tengerbe. Itt olyan 2-3 méter a maximum látótávolság, de ez lecsökkenhet mondjuk 20 centire is. Ez igazából haladó búvároknak javasolt, nem feltétlenül a kezdőknek, de lehet itt is merülni, természetesen csak egy oktató mellett, aki figyeli a tanítványát. A tavak jobbak, vagy a tengerek? Természetesen a tengerek, ahol sokkal nagyobb a látótávolság, ezért is javasoljuk azt, hogy a vizsgázók egyből oda jöjjenek ki velünk, akár egy hosszú hétvégére, és tengerbe tegyék le a vizsgát, mert többet kap a tengertől, mint egy tótól. Veszélyességét tekintve mire kell odafigyelni, mind a tavaknál, mind a tengernél, hiszen mondjuk egy tenger az lehet valahol 8 méter, valahol 25 méter mély is. Ez a tó is 16 méter mély, természetesen most nem fogunk ilyen mélyre menni, Andrissal, ő most kezdte a tanulmányait, 4,5 méteren fogunk gyakorlatozni vele, ő először merült, remélem, hogy tetszeni fog neki. Izgulsz merülés előtt? Hát vagy most... minimális izgalom van, amilyenkor természetesen kell, de szerintem meg tudom oldani majd. 2 hónapja kezdted el ezt a búvár oktatást, a tanfolyamot. Hogy érzed, milyen most a tudásod? Hát szerintem bemerek már menni tóba, szóval annyira érzem, hogy szerintem úgy már jó lesz. Úgy látom, elég feszült vagy, én nem húzom Hát tovább a szót, útnak engedlek benneteket, és sok sikert! Köszönjük szépen! Köszönjük! Nagyon szépen mennek évig, és úszodába azért szépen begyakoroltuk a dolgokat. Kicsit tartotta attól, hogy nem volt látótávolság, ezt észrevettem már az elején, de aztán szépen átlendült ezen, és nagyon szépen ment önállóan is. A tavakban a látótávolság átlagosan 1 méter, nem úgy, mint a tengerekben, óceánokban, ahol a tiszta vízben 30 méterre is el lehet látni.